Én nem vettem volna észre, hogy előnyöm lenne a Fiestával. Nem az a baj, mindjárt elfogy a kártya. Oly. Te kuti, így mész a forgalomba is, bazd meg! Hú, bazd meg, hallod? Nem őszinte a mosolyod! Meg! Vigyázz, ez jön. A parkoló automata! Egyenesen mennék. Mi az egyenes? Az egy relatív fogalom. Mindjárt elfogy Két a... ember is akar tolni oldalról. Megesztetted itt? Az első kereket